Mit is mondjunk a most következő riport előtt? Szájbarágos időkben hosszú, de könnyes tekintetű bevezető következne a munkasikerekről. De azokban az időkben nem is lett volna hova mennünk a most következő témakörben. Magánvállalkozókról, milliómos tinédzserekről lesz szó. Házigazdánk Pintér Csaba egy 30 fős üzem tulajdonosa Kecelen. 20 éves, nőtlen, önálló lakása nincs. Szakmája gépi forgácsoló. Öccse, Zsolt szintén üzemet irányít, 19 éves géplakatos, a szüleivel él. A két tinédzser idén körülbelül 40-50 millió forint értékű terméket állít elő. A tőkést a régi karikatúrák hatalmas szivarral, cilinderrel, frakban ábrázolták, de hát vajon hogy néz neki 1989-ben Magyarországon egy 19 és egy 20 éves fiú cilinderrel? Elég nehéz az országnak a helyzete is. Nagyon sok okos ember van itt nálunk, akiknek tehetsége megvan hozzá, lehetőségei nincsenek. És ezt szeretném összehangolni a továbbiakban, hogy akiknek megvan a tehetsége, én adom neki a lehetőséget. És ebből hát ha valami jó dolog kovácsolódik ki. Mennyi pénzed van? Nem tudnám megmondani. Úgy befektetve, szóval a gépekbe, a gyárba, Hát az igen. üzembe. Úgy készpénzem nekem nagyon kevés van. Mindig, hogyha van egy kicsi, akkor mindig veszek rajta valamit. Na most ezzel alatt nem azt kell érteni, hogy ruhát veszek, vagy egyéb ilyen szórakoztató eszközt, hanem mindig vagy egy új kis gépet, vagy egy szerszámot, éppen amire szükségem van. Ezt édesapámtól tanultam el, azt hiszem ez egy ösztönösen mozog bennünk, hogy mi dolgozni szeretnénk. Iskola előtt is mindig be voltunk fogva a munkára. Állandóan, hogyha valamilyen célunk volt, elérhettük, de megszabott értékrendje volt mindennek. Például az első motorkerékpáromat úgy szereztem meg, hogy 500 órát kellett érte dolgoznom a műhelybe. És ez kiskorunk óta ez megy. Öcsém sajnos hallássérült, és ő egy speciális iskolába jár. Te hova jártál, Zsolt? Előbb általános iskolába jártam, utána ide kerültem Pesten, a Solysági úton tanultam, tapmunkást tanultam, a gépterelő és géplakatot is tanultam. Akkor neked is megvan a szakmád ide. Igen. Nagyon sok ilyen hallássérült gyerek van itt a környékben is, és azt gondoltuk ki neki, hogy ezeken a gyerekeken is segítve, és az ő továbbjutását is segítve, létrehoztunk egy ilyen kis üzemet. Jelenleg ez 6 fővel dolgozik, és ezt szeretnénk most kibővíteni 30-ra. Ott hallássérült gyerekek dolgoznának, hiszen nekünk problémát jelentene az is, hogy maga a kommunikálás velük, és egybe ő ezt megoldaná, meg is tanulná magát az irányítást, hogy kell, hiszen nekünk ezt kell megtanulnunk. Úgy, mint alkalmazott kezdtem, segédmunkásként rendesen lent a műhelybe dolgoztam, utána... De az nem is volt egy rossz munka, hát én úgy tudom, hogy Pintér József elég jó órabért fizet. Igen, hát ez köztudott dolog volt abban az időben, hogy én voltam a legrosszabbul fizetett dolgozó, vagy akárhogy is dolgoztam. Szóval mindig a legalacsonyabb órabérre kellett dolgoznom, de utána fokozatossága, ahogy jött, úgy emelkedett a fizetésem is, utána anyagbeszerző lettem. Úgy éreztem, hogy ez az egész azért van, hogy ismerjem meg az anyagokat, a szerszámokat, a berendezéseket, és főként, hogy emberekkel találkozzak, sok embert ismerjek meg. De hát a tulajfia, amikor elvégezte a sulit, akkor miért nem lett mindjárt a tulaj helyettese? Valami nagy főnök itt a cégnél. Mert biztos lennék benne, hogy akkor csak engem úgy ismernének el, akár most, akár a közeljövőben, mint Pintér Csabát, és nem úgy, mint egy szakembert. Most én tanulok, én mindenféleképpen tanulok, ezért is kaptuk meg azt a segítséget édesapánktól, hogy mind a kettőnknek van egy kis üzeme, és azt csinálja. Természetesen mindenről beszámolunk, minden lépésről, de ez nem azt jelenti, hogy nem önálló döntések ezek. Édesapáddal milyen most a kapcsolatotok? Hát van egyszer egy hétfőtől péntekig, az egy üzleti kapcsolat, és szombat-vasárnap van édesapám. Soha nem gondoltál még arra, hogy végül is nem csak nektek, de édesapádnak is sokkal könnyebb lenne, hogyha nem Kecelen csinálna egy ilyen üzemet? Lehettem, így születtünk, itt akarunk dolgozni. Szórakozni hogy szoktál? Hát legtöbb szórakozásom munka után egy kis horgászat. Ez az egyetlen, amivel... Hétvégék hogy telnek? Általában munkával az is. Hétvégén dolgozunk, de akkor már kijut több kis szórakozás, hiszen van egy barátnőm, az is gyerekkori kapcsolatom. Barátaim is gyerekkoriak régről. Miért?